Mi történt, hogy te miért vagy itt, és nem a frontvonalban velünk? Próbáljuk rekonstruálni a történteket, és az történt, hogy megérkeztünk a helyszínre egy katonai szállítójárművel. Amivel én kizuhantam. Igen, én azt hittem, hogy ő itt száll ki. Igen, léptél egyet, lépett Dávid egyet, és a következő pillanatban... Lábam, és igen. Mint egy bogár szegény ott feküdt lent. Földön voltam, de fölpattantam. Okay. Mik a tünetek? A csuklódra A csuklom az fáj. Azt most a jobb kezemet nem fogom használni egy darabig. Az a lényeg, hogyha ebben az adásban egy kicsit kevesebbet fog szerepelni Dávid, mint általában szokott, mesterházi belemenős Dávid, akkor az azért van, mert az életért küzd. De szépen szedi rendbe magát. A legtöbben azt gondolják, hogy egy háborúban egy rakás tank harcol egymás ellen, aztán időnként az egész kompániát lebombázza egy Messerschmitt. Tévedés! Valójában ugyanis rengetegféle jármű mozog egy ilyen harctéren, és az, amit az emberek nagy többsége tanknak gondol, az jó eséllyel valami egészen más. Mert attól, hogy valami nagy, meg nehéz, meg lánctalpa van, attól még nem lesz rögtön tank. Ugyanígy nem tank az M2-es Bradley sem, hiába néz ki annak, és hiába az egyik legveszélyesebb harceszköz a teljes ismert univerzumban. Márhogy a Földön. Hát igen, a Földön meg végül is az összes többi bolygón, amit eddig az emberiség felfedezett, hiszen mégis ennél veszélyesebb eszközöket nem találtunk sehol. Ez igaz? A tankot elsősorban arról lehet megismerni, hogy van rajta egy bazinagy ágyú, mint ezeken a szovjet T-72-eseken, amiket egyébként a 70-es években kezdtek el gyártani, és tulajdonképpen máig a legtöbb kelet-európai országban ez adja a védelem gerincét. 25 000-et, több mint 25 000-et gyártottak belőlük. Szóval a T-72-es egy igazi tank, aminek az ágyúcsövéből olyan dolgok repülnek ki, amiket nem szeretnénk a nappalinkban látni. Ez mondjuk a Bradley-re is igaz, mert ez ugyan nem tank, de van rajta tankelhárító rakéta ebbe a dobozba itt. Átlagosan mondjuk 7 darab, tehát pusztán matematikailag olyan 3500 darab kéne ebből, hogy az eddig gyártott összes T-72-est lerakétázza. És gyártottak már 3500-at ebből? Igen, 4500-at is, talán többet is, 81 óta. The Bradley was developed by the Pentagon through the 70s and really fielded kind of in the 80s to the early 90s. It was when it was really first introduced to the force, and it was used in Desert Storm, Desert Shield as it's one of its first combat runs. And it was proven effective then, and then even when the US invaded Iraq in 2003, the results that we saw for it as a combat vehicle surpassed expectations. Az M2-es egy második világháborús amerikai veteránó, már Bradley után nevezték el, és a fejlesztés elég döcögősen haladt. Az első prototípusok elég bénára sikerültek. Volt, hogy a páncélzat volt kevés, volt, hogy a manőverező képesség volt elégtelen, volt, hogy túl nehéz lett a cucc, és így nem lehetett jó repülővel mozgatni. A fő gond az volt, hogy a Bradley eredetileg csapatszállító járműnek tervezték, ami gyorsan eljuttat 11 katonát a frontvonalra. Aztán kitalálták, hogy jó lenne, hogyha megfigyelő feladatokat is képes lenne ellátni, úgyhogy ráépítették ezt a bazi nagy lövegtornyot. Amitől viszont hirtelen túl magas lett, könnyen lebukhatott volna, úgyhogy kitalálták, hogy raknak rá mindenféle fegyvereket is, hogyha valaki felfedezni a Bradleyt, akkor képes legyen azt azonnal megsemmisíteni. Viszont ebből meg egy másik probléma következett, az, hogy a Bradley lett a harcszintér egyik legijesztőbb járműve, amit onnantól kezdve minden ellenséges alakulat azonnal meg akart semmisíteni, szóval tele kellett tömni páncélokkal, nehogy az történjen, hogy bármilyen csúzlival ki lehessen lőni ezt a rettenetes fegyverraktárt. És amit látunk itt, az a szovjet haditechnika érkezése, ugye egy BTR is becsúszott a háttérbe, az a Magyar Honvédség járműve, mellette pedig ott vannak a Bradleyk, és milyen csodálatos találkozás ez, ugye mindkét járművet igazából azért fejlesztették ki, hogy egymás ellen harcoljanak, most meg itt vannak egy csapatban a NATO kötelékében, és válnak vetve együtt küzdenek a szabadságért, meg ilyen nagyszerű dolgokért. Mesélj nekem a Bradley belsejéről. Ha aknára fut, akkor ez egy iszonyatos erővel megüti alulról, és ezzel ellen például úgy védekeznek, hogy nem is a padlóra teszik az ülést, hanem mondjuk az oldalfalra. Ja, és igen, emlékszem, és azért vannak itt ezek a lábtartók. Pontosan, és a lábadat se szabad letenni a földre, ugyanezből az okból. Mert egy robbanásnak kirúgnád a saját fogaidat. És most fogják elhajítani azt, ami majd valamit csinál.
Egyre csak petárdaszagot érzek. Ezeket mi dobtuk ki, a mi járműveinkből kerültek elő, és igen, ott van a füst. Mind a hárman elmenekültek, hát ki tudja, ugye egy füst az lehet nagyon veszélyes is, jobb meghátrálni előle, de inkább azt gondolom, hogy érzékeltek valamiféle eseményt, és ennek hatására ők szétszélettek, hogy aztán újra alakzatba rendeződve visszatérhessenek, és megtámadják a füstöt. És így ezzel a lövegtoronnyal, meg ezzel a rakásfegyverrel ugye már egyáltalán nem néz ki egy békés csapatszállítónak, aminek eredetileg szánták. És most az történik, hogy a magyar katonák bementek a bozótba, ott ellenőrzik a szituációt, és közben a BTR-ről és a Bradley-ről is fedezik őket. Megtalálják az ellenséget, akit eliminálnak, majd az elimináció után visszaszállnak a járművekbe, és elégedetten távoznak. Azt tudni kell a járműről, hogy bármilyen terepen elmegy, és így tudja teljesíteni a legfőbb feladatát, hogy tartsa a lépést az Abramsekkel. És ezt még a legnehezebb, extra páncéllal felszerelt 33 tonnás verzió is tudja. Igaz, hogy az úszás teszten hát elvérzik. Magyarul elsüllyed. És nézd, ez gumiból van. A Bradley tele van többen mindenféle fegyverekkel, ami figyelemre méltó körülmény ahhoz képest, hogy eredetileg csak egy páncélozott taxinak szánták. A legkisebb fegyver az itt található 7,62 mm-es géppisztoly, amit igazából nem is látok, olyan pici. Nem, akárhogy nézem, ez nem kicsi, hanem ez nincs itt. Hát ez ilyen kisebb járművek meg emberek lelövöldözésére alkalmas, de az igazán kemény fegyver az ez a 25 mm-es gépágyú, amivel akár 2,5 kilométerre is pontosan el lehet lőni, úgyhogy akár mozoghat közben a jármű, és körülbelül 200 töltényt tud kilőni percenként. És az a gépágyú annyira komoly, hogy állítólag még tankokat is ártalmatlanná lehet vele tenni. Szóval, hogy volt ilyen legalábbis néhányszor. Úgy láttam, hogy Dávid valamit hoz ide nekünk. Hogyha ezekből még nem gondolnád, hogy itt harci cselekmény zajlik, igen, akkor itt egy bizonyíték. De mi ez? Ja, ez egy hüvely? Igen. Úristen, de mekkora ez? Megkérdeztem, 14 és feles, mármint ez a kaliber, tehát ami kijön. Aha. Végül. És ez a BTR-nek a torony lőfegyveréből származik. És a jármű ösztövér jellegéből fakad, hogy kellett rá egy tankerhárító rakéta is, amiről a haditechnikában kevésbé járatosak nem fogják elhinni, de vezetékes elven működik. Annyira jó ez a szerkezet, hogy az öbölháborúban például konkrétan több ellenséges tankot lőttek ki Bradley-vel, mint Abrams-szel. Tehát tulajdonképpen ez a kispadron beráncigált és aztán nagyon felpimpelt kisöcsi, végül is így félelmetesebbre sikerült ezek szerint, mint a nagytesó. Ebben persze lehet, hogy volt szerepe annak is, hogy ha ez elvéti az első lövést, hát akkor itt elég komoly veszélyben vannak benne a katonák, úgyhogy igyekezni kell nagyon jól célozni. Azt a szomorú hírt közölték velünk, hogy az amerikai hadseregben olyan fillérba folyik. Ezt másra kéne elmondani, szóval az amerikai hadsereg nem áldoz az étkeztetésünkre. Igen, az egyébként nagy lelkű és fantasztikus amerikai hadsereg nem ad nekünk enni. Abból, a valamiből. De ez nem is jó, csak nem is volna értelme. Igen, tudod mit? Én nem is akarok enni az ő kajáját. Meg azt néztem, hogy a mustár is magyar. Hát olyat már ettünk. Ja, hát kit érdekel. Jó, azért majd megnézzük. Én azt gondolom, hogy fogok tudni olyan szemekkel nézni rájuk, hogy a végén adjanak belőle. Tehát figyelj. Nem így csak... Aztán az iraki háborúban kiderült, hogy csomó helyzetben tényleg nem elég védett a Bradley, például a házilag eszkábált robbanó szerkezetekkel szemben, meg az RPG-kkel szemben nem elég védett, úgyhogy ott már több mint 150 ilyen jármű el is pusztult, de szerencsére a halálos áldozatok száma ehhez képest viszonylag alacsony volt, mert a bennülők általában el tudták hagyni a járművet. Márpedig ez óriási előny a legtöbb páncélos járműhöz vagy tankhoz képest, amiket, hogyha találat ér, akkor jellemzően mindenki bennég. Ebből meg simán kiugrálnak. És itt megy a kajánk, szóval nem kaptunk, a maradékot meg elviszik. De a katonák jó ízűen falatoznak.
The crew is a 3-man crew, so you have the commander, the gunner, and the driver. But depending on the variant, will dictate how many dismounts you can carry. Ez itt a lövegtorony, és én azért vagyok nagyon szerencsés helyen, mert én vagyok a kapitány, a parancsnok vagyok, de mindegy, fölötted állok, mert te vagy az, aki a fegyvereket kezeli. Nagyon jó. Ezzel szemben én tudom meghatározni azt, hogy milyen fegyverrel lőj, és nézd, ezt én ki tudom választani ezekkel a kis kapcsolókkal, mert azt mondták, hogy megengedik, hogy csináljam. Most például a 7,62 mm-es az aktív, de ha megnyomom ezt a gombot, akkor tessék, egyből a 25 mm-essel lősz. És ez itt a 25 mm-es, ez a rettenetes gépágyú itt előttünk, és innen adagolják be a lőszert, ami valahol oldalt esik ki. Nem tudom, hogy ezt milyen durva, hogy ezek mindig belógnak ide tehát a T-72-es, hogy nyilván minden tankban belóg ide a két ember közé. Mert ilyen szűkösek ezek a járművek. Igen, tehát ez az amerikaiaknál sincsen nagyobb tér. Igen, de pedig ugye hány ilyen szovjet izét már kipróbáltunk. Igen, és arra számítottam. És arra számítottam, hogy az amerikaiaknál majd nem tudom, fotel lesz, meg vízágy, mi? Meg mit tudom, persze, igen, meg jacuzzi hát. So we can see and travel at night just as well, if not better, than we can in the daytime, and that allows us to conduct continuous operations, and we're not affected by the weather nearly as much as most of our enemies. Innen ugye eredetileg lőni lehetne, vagyis ez a pozíció, ez arról szólna, de tudom a tornyot is nyilvánvalóan forgatni, hiszen valahogy céloznunk kell. Azért, hogy le kell nyomnom ezt a gombot itt jobb oldalt, és innentől kezdve, ha előre döntöm, akkor a torony is előre dől, vagyis maga ugye a 25 mm-es, ha felhúzom, akkor a 25 mm-es felemelkedik. És ami a legdurvább, hogy ha viszont elfordítom balra, akkor forog a torony, amit nyilvánvalóan nem lehet érezni a kamera túloldalán, de fantasztikus itt ülve mozgatni egy ilyen hatalmas szerkezetet, és hogy a kijelzőn nézem, hogy mi történik, valamilyen infra lámpán keresztül látom is a környező Bradley-ket, amiket aztán célba is tudok venni, úgyhogy a tornyot rájuk forgatom, és ez olyan, mint egy zseniális videójáték. Akarok egy ilyet otthonra is. $3 millió végül is. Ha az ember elkezd fiatal korában spórolni rá, és valami jó kereső állást talál magának, akkor nyugdíjas korban már ezzel tudja asszerkodni a telepen. Ha tetszett az X-Traktor, nézz minket a Discovery-n, ahol kétszer hosszabb a műsor, kétszer több akcióval, és ahol kétszer jobban elrontunk mindent. A dupla részek premierje kedd este 10 és fél 11, ismétlés szombaton 13 órakor és vasárnap 11-kor. És iratkozzatok fel a YouTube csatornára is. Yeah!